Urban Ágnes, a Mérték média elemző műhely közgazdásza. Jó reggelt kívánok! Halló! És Lakner Zoltán politológus, a Jelen heti lap főszerkesztője. Jó reggelt önnek is, amennyiben itt van velünk. Igen, itt vagyok. Jó. Hála jó Istennek, akkor legalább 50%-ban meg vagyunk, és Ágnesre várunk még. Remélem, hogy nem sokára itt lesz ő is. Amiről beszélnénk két felvonásban, az természetesen részint a social media, a közösségi médiának a problematikája, ami hát egyre meghatározóbb topik lesz, azt gondolom. A másik pedig a helyi, tehát a magyarországi úgynevezett független médiának a sorsa és jelenléte az interneten. Ezzel kapcsolatosan persze beszélnünk kell arról, hogy a lakosság is, hát itt Budapesten sajnos sokkal-sokkal jobb a helyzet, mennyire van fölkészülve erre. Egyelőre azt tapasztaljuk, hogy igen, hogy nő a hallgatottságunk, 20 ezer fölött vagyunk, bocsánat, hogy eldicsekszem ezzel a dologgal. A reggeli műsor... Hallgatott, igen, bocsánat, de talán még a dicsekvés megbocsátható, aztán holnap már nem. Szóval vannak ezek a kérdések, és ha ilyen elnéző, akkor kezdjük a Klubrádióval, jó? Rendben. Tudnék, hogy a Klubrádióval kapcsolatban az unió odafigyelése nagyon sokat segített az elmúlt 10 évben. Most nem tudjuk, hogy mennyit ér, de az Európai Bizottságnak a kommunikációs részlegvezetője Roberto Viola írt például egy levelet a magyar kormánynak, amely hát nem csak elítélte azt, hogy hogyan bánnak hivatalosan a rádióval, hanem volt egy gyakorlati ajánlata kvázi, hogy amíg folyik a bírósági per, addig hagyják békén a Klubrádiót működni az eddigi frekvencián. Mi a benyomása ebben a pillanatban ez a levél, illetve az unió nyomása mennyit ér, ha ezt be lehet így mérni, satszolni? Hát a tapasztalat az, hogy szóval nyilván nem olyan direkt az összefüggés, hogy az uniós tisztségviselők mondanak valamit, és akkor a magyar kormány vigyázba áll, sőt sokszor egy rövid távon inkább egy datreakciót vált ki. Viszont összességében azért azt lehet tapasztalni, hogy a kormány számára a nemzetközi környezet az nem indiferens. Tehát ennyiből ennek van jelentőség, és általában én azt gondolom, hogy az lehet egy még ennél is erősebb tapasztalat az elmúlt 10 évből, hogy csak annak van esélye talpon maradni, aki kiáll saját magáért. Nagyon sokan gondolták azt a legkülönbözőbb területein az életnek, hogyha igazodni próbálnak, akkor és csendben maradnak, vagy megpróbálják kijárni a maguk kis előnyét, vagy nem akkora nagy hátrányát, azok rendszerint ugyanazt kapják jutalmul, mint amit az ellenállók kapnak büntetésül, csak az ellenállók adnak maguknak valamilyen esélyt arra, hogy esetleg lassabban, vagy kisebb mértékben, vagy esetleg egy ideig egyáltalán nem éri őket valamilyen hátrány. Az nyilvánvaló, hogy a rendszer az utazik a szabad médiára, és azon belül, hogy a Klubrádió ügy az egy olyasfajta zászlós hajó, mint amilyen a politika történeti intézetnek a sorsa egy más területen. Nagyjából a kettő azonos időben kezdődött, és nagyon komoly erőfeszítéseibe telt az Orbán rezsimnek, hogy részleges eredményt érjen el ezekkel kapcsolatban. És hát még egy dolgot hozzátennék, hogy ha abból indulunk ki, hogy milyen ma a politikai helyzet, és én nagyon távol állok a hurrá optimizmustól, vagy a esetleg néha ellenzéki politikusokra már a jellemző elbizakodottságtól, hogy itt most már holnap délután megverik a Fidesz. De mondjuk azt, hogy szoros a versengés, és ebben a szituációban a kormány oldal számára nem mindegy az, hogy mennyi tere van a szabad véleménynek és a vitának, amit megint csak rövid távon persze akár a Klubrádió sorsának a nehezítéséhez vezethet, de hát másfelől meg pontosan ez mutatja a fontosságát, és lehetőséget adhat a számára arra, hogy ez a hallgatottság ez növekedjen, mert hogy egyre többeknek lesz igénye arra, hogy rátaláljanak ezekre a fórumokra. Közben üdvözöljük Orbán Ágnest, itt van velünk, ugye? Igen, jó reggelt kívánok. A Mérték média elemző műhely közgazdászat, jó van, úgy kicsit megijesztett bennünket, hogy eltűnt, de nem, rendben van, együtt vagyunk. Jó, az a kérdés, pontosan már nem is kérdés, egy vélemény. Azt mondta Gulyás Márton, aki a
A Klubrádió több munkatársával csinált egy háromórás műsort a YouTube-on, ott van neki egy Partizán nevű műsora, és beszéltünk a műsor előtt, és azt mondta, hogy nehogy azt gondolja bárki, hogy a Klubrádióval ennek vége van. Tehát a független műhelyek elleni támadás folytatódni fog. Csak azt nem értem, hogy miért, mert ezeknek a hatósugara ugye eleve kicsi, és azokat éri el, akik amúgy sem szavaznának az Orbán rendszerre. Másrészt az Orbán megpróbált vigyázni, hogy valamiféle demokratikus látszat, hát ilyen tülfátyol, nagyon átlátszó látszat, mégiscsak maradjon a rendszerén. Tehát ezt miért akarja felszámolni? Ez egy nagyon jó kérdés, és rögtön visszautalok Lakner Zoltánra, aki ugye az előbb azt mondta, hogy ezeknek az ellenállásoknak van értelme, és az Orbán kormányt azért végül is hosszú távon roncsolják ezek a nemzetközi konfliktusok, amelyek ebből a magyar média helyzettel kapcsolatos vitákból erednek. És minden ilyen lépés, amikor egy független szerkesztőséget beszántanak, vagy megpróbálnak el lehetetleníteni, vagy nagyon visszaszorítanak, az azért végül is, hát van egy ilyen negatív hatása nemzetközileg az Orbán kormány szempontjából. Ugyanakkor azt is gondolom, hogy azért ez belpolitikailag nagyon kifizetődő. Tehát azt kell látni, hogy azért az Orbán kormány tényleg nagyon eredményes abban, hogy a magyar nyilvánosságot korlátozza és visszaszorítsa. Tulajdonképpen a nagy elérésű médiumok közül most már nem sok olyan van, amelyiknél a kormány kommunikációját követné. Tulajdonképpen a hagyományos médiát tekintve egyedül az RTL Klub híradója az, ami még képes széles tömegeket elérni. Azért ez egy eléggé döbbenetes helyzet 2021-ben az Európai Unióban. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy az internet kívüli világból lényegében egy kereskedelmi tévé híradója az, ami tényleg több százezer emberhez el tud jutni. Az egy nagyon izgalmas dolog, hogy az internetre menekült kis műhelyek, szerkesztőségek, akár nyomtatott lapokból indultak, akár ugye a Klub esetében rádióként, broadcasting rádióként működtek korábban, akár a nulláról épültek fel, mint mondjuk a Partizán, ugye, aminek nem volt a hagyományos médiában előképe. Szóval ez egy nagyon nagy kérdés, hogy ezek mennyire tudják majd szélesebb körbe befolyásolni a közvéleményt, és most tényleg azért az nagyon fontos, hogy ne a saját buborékunkat nézzük, hanem azt nézzük, hogy az ország egy jelentős részét képesek lesznek elérni, és ha igen, vagy akár ha nem, mennyire érzi ezt kihívásnak Orbán Viktor, és mennyire kezdődik el most az a folyamat, hogy bizony ezeket a szerkesztőségeket is valahogy elkezdik vegzálni. Ugyan nemrég belengetett internet szabályozásos mondatok, amiről ugyan még nem tudunk semmit, de azt sejtették, hogy talán van valamiféle gondolkodás arról, hogy akkor most már az internethez is hozzá kéne nyúlni. Hát azért az eddigi gyakorlatot ismerve lehet tudni, hogy kicsit besöpörnek valamit a francia gyakorlatból, ahol most a közösségi médiát teljesen másokból próbálják kicsit felelőssé tenni a tartalmaikért. Ez ugye mindig kétélű dolog, mert ez cenzúrát is jelentett, meg felelősséget is jelentett, és pici vagy vékony a határvonal. Vagy lehet mazsolázni az orosz megoldások közül, onnan sokat szoktak hozni. Tehát bőven van forrás. Igen, én is azt gondolom, hogy van forrás, valószínűleg van ötlet is, van természetesen nagyon sok korlát, technikai korlát, jogi korlát, tehát azért mégiscsak itt vagyunk az Európai Unióban, és hát egyébként nem lehet megnyomni egy gombot és lekapcsolni az internetet, de ettől függetlenül, hogy van erről gondolkodás, az abban én személy szerint eléggé biztos vagyok. Lakner Zoltánt kérdezném ugyanarról, mármint azzal kapcsolatban, hogy miért éri meg
hogy mondjam, csak a saját szavazói tábort befolyásolni nem igen tudó médiumoknak a beszántása Orbánnak. Mondjuk a Klubrádióval kapcsolatban valamennyiünk tapasztalata, hogy több jobboldali hallgatta, de részint azért, hogy fölháborodhassanak a délutáni teájukhoz, részint pedig azért, mert unták a saját propagandájukat. Tehát ezért még nem éri meg beszántani a Klubrádiót. Hát ezért önmagában nem éri meg, és nyilván nem abban gondolkodik senki, hogy aki ma nem tud a régi frekvenciáján Klubrádiót hallgatni, az most áttekert a Kossuth Rádióra, és már a különböző ilyen mikrofonálványszerű interjúereket hallgatva holnap délutánra már kormánypárti szavazóvá válik, szóval ez nyilván nem így működik. De annak egyrészt van jelentősége, hogy ugye Ágnes említette a buborékot, ugye a buborékság ellen mindig küzdünk, hogy lássunk ki a saját buborékunknak a falán túlra is, de közben azért annak van jelentősége, hogy érzékeljük, hogy mások is gondolják azt, amit mi gondolunk. És hogy ennek vannak-e terepei, vannak-e helyei, ahol ezt az együvé tartozást lehet érzékelni, annak azért van komoly jelentősége. Másfelől meg én azt gondolom, hogy persze vannak elszánt hírfogyasztók, akik adott esetben például a Klubrádiót egész nap hallgatják, és akik nem hogy óráról órára, de percről percre követik a híreket, de sok olyan ember van, akit a közélet ennyire nem érdekel, viszont amikor valamilyen ügy eljut az ingerküszöbükig, akkor rákeresnek és tájékozódni próbálnak, és ebből a szempontból sem mindegy az, hogy amikor éppen egy ilyen fölfokozott érdeklődés mutatkozik valamilyen téma kapcsán a közélet állapota iránt, akkor, hát akkor mennyi hely marad, ahonnan ezeket az információkat, a hiteles információkat be lehet szerezni, és hát ebből a szempontból a kormány oldaláról nézve egyáltalán nem mindegy, hogy mekkora erőfeszítést kell tenni ahhoz, hogy hozzá lehessen jutni a tőle független információkhoz, vagy ez egy teljesen reménytelen küzdelemmé válik sokak számára, hogy képesek legyenek a kormány narratíváján kívül is valamilyen véleményhez jutni. Tehát lehet, másfelől meg lehet azt hiszem, hogy egy ilyen demoralizáló hatása is annak, hogy a kormány újabb és újabb támadásokat intéz, nem is nagyon tud más csinálni, mert ez az üzemmódja, hogy újabb és újabb támadásokat intéz nagyjából mindenki ellen, akivel szemben itt úgy gondolja, hogy támadásokat kell intéznie, és nyilván sok ellenzéki választó gondolja időnként azt, hogy most már ezt nem lehet elviselni, és hogy teljesen reménytelen a helyzet, ebből a szempontból is szerintem lehet jelentősége mondjuk egy ilyen szimbolikus csapásmérésnek. Hát így belefárad, és az ember is azt mondja, hogy hát le van ejtve, akkor mostantól nem olvasok híreket, és nem hallgatok híreket, hanem foglalkozok a magamtól. Hát igen, hát az a helyzet, hogy az egész ellenzéki közvéleménynek az alakulását szerintem most már elmúlt 11 évben majdnem, meg lehet írni úgy is, mint a lelkesedések rövid hullámhegyeinek és a csalódottságok hosszú hullámvölgyeinek a történetét is, és nyilván ez egy döntő mozzanat akkor, amikor tényleg azt gondoljuk, hogy egy ilyen két szereplős, két blokk közötti versenyé alakul át a politikai küzdelem. Ha ez a helyzet, akkor egyáltalán nem mindegy, hogy ezek mennyire elszántak, lelkesek és mozgósíthatóak. És hát ahol két pólus van, ott óhatatlanul a beszélgetés minden témája torzul, mert ugye semmi sem fekete-fehér az életben, de az a világ, ahol nincsenek nüanszok, átmenetek, az valószínűleg egy nagyon hazug világ. Ágnestől kérdezem, hogy egyetérte ezzel. Természetesen egyetértek. Az egyébként eléggé jól látható valóban, hogy a valódi vita terepe azért az nagyon-nagyon beszűkült. És tehát tényleg erről ritkán szoktunk beszélni, de azért azt gondolom, hogy mindnyájan érezzük, vagy talán a legfiatalabbaknál, mert hogy ők nem tudják, hogy korábban hogy működött, de az a létező legtermészetesebb dolog volt még a 90-es években, talán még a 2000-es évek elején is, hogy különböző politikai oldalak és pártok szakpolitikusai leültek egymással és beszélgettek oktatáspolitikáról, gazdaságpolitikáról, szociálpolitikáról, stb. Tehát a klasszikus szakpolitikai területekről. Ma ezt el nem tudjuk képzelni, hogy ilyen viták lehetnének.
Tehát tényleg teljesen átsúszott a terep egyrészt az ideológiai vitát felé, másrészt tényleg ilyen fekete-fehér logika működik. Azt is mondta Gulyás Márta, amikor kérdeztem, hogy van-e olyan pont számára, amikor azt mondja, hogy innentől már nem éri meg, föladom. És nyilván ezt azt mondta, hogy nincs ilyen pont. De most ez csak akkor értelmes azt mondani, hogy nincs ilyen pont, ha mindaz, amin mondjuk egy rádió és a közönsége keresztül megy, az megerősíti a szövetségüket, tehát egy olyan összetartozást hoz létre, ami hát korábban is létezett, de ilyen erősen, ennyire egymásra figyelve talán mégsem. Ennek így, amit mondok, van értelme? Nem tudom, hogy most kihez szól a kérdés. Bár, gondolom, mind a kettőjük. Hogy van értelme. Tehát én, de lehet, hogy ez tényleg már egy ilyen nagyon buborék hatás, és nálam is elkezdett működni. De úgy érzem, hogy azért egyre többen és többen vannak olyanok, akik valamilyen módon, tehát tényleg nem szeretnének csak és kizárólag a propagandából tájékozódni, még akkor se, hogyha történetesen Fidesz szavazók, vagy az elmúlt évtizedben többször is szavaztak a Fideszre. Tehát, hogy az egy dolog, hogy az embernek van egy politikai szimpátiája, az egy másik dolog, hogyha már teljesen hülyének nézik, és tényleg ilyen nagyon-nagyon lebutított propagandát akarnak lenyomni a torkán, akkor az már nem tehát az már neki se tetszik. És azért ne felejtsük el, hogy bármilyen hihetetlen így egy évvel a járvány kitörése után, de azt kell, hogy mondjam, hogy a magyar médiában egészen meglepő pozitív folyamatok indultak el, és én nagyon-nagyon komolyan féltem attól tavasszal, hogy egymás után dőlnek be a független szerkesztőségek, és ugye különösen azok, amelyek crowdfundingból, tehát közösségi finanszírozásban élnek. Ehhez képest újabb és újabb kezdeményezések indultak, hogy elindult a Telex, úgyhogy egyébként amennyire tudom, a többiek támogatása nem esett vissza. Egészbe szökik a Partizán támogatása. Én azt gondolom, és nagyon-nagyon remélem, hogy a Klubrádió támogatói bázisa is megmarad. Ugye Zoliék is piacon vannak a jelennel, és még sorolhatnám tovább, hogy nyilván nem nagyon-nagyon jó anyagi körülmények között, de egyre több és több média tud működni a fogyasztók, médiafogyasztók támogatásából, és ez szerintem mindennél erősebb jele annak, hogy bizony sokaknak szükségük van a független tájékoztatásra. Zoltán? Ez azért nagyon fontos, amit Ágnes mond, mert szóval, hogy én ilyenkor remélem azt, hogy amikor erről beszélünk, az nem csak egy ilyen öngyógyító, önszugeráló program, hogy próbáljuk a saját lelkesedésünket felszínen tartani. Ugye van azért egy olyan tapasztalat, hogy nem kell ebben a körben, meg azt hiszem a hallgatóknak sem elmondani, hogy milyen nagy szerkesztőségek és kis műhelyek ellen indultak támadások az elmúlt több mint egy évtizedben, és hogy milyen szörnyű veszteségeket szenvedett el a magyar média, a nagy hagyományú műhelyek szűntek meg. De az a helyzet, hogy ehhez képest a teljes pályaelhagyásnak mert ilyen is van persze, de hogy a teljesen pályaelhagyóknak a köre ehhez képest tulajdonképpen szűknek mondható, és vagy egy-egy szerkesztőség igyekezett új alapokra helyezni a saját működését, vagy pedig azok az újságírók, akik együtt akartak dolgozni, azok próbáltak egy más utat találni. Itt rengeteg kérdés van, hogy ezek üzletileg az új kezdeményezések mennyire fenntarthatóak, vagy sikerül-e egy olyan modellt megtalálni, ami alkalmas arra, hogy hosszú távon működni tudjanak, de hogy nem lehet, azt akarom mondani, hogy nem lehet teljesen kigyomlálni azt a szándékot, hogy itt emberek szabad médiát akarnak csinálni, és bizonyos értelemben ugye az a veszély fönnállt, amiről itt az előbb hallottunk, hogy a koronavírus járvány részben a lezárások, részben
a kormányzati lezárásokkal kapcsolatos kormányzati intézkedések az ottanképpen a teljes alapját elvihették volna annak, hogy hogyan lehet sajtót csinálni, de hogy éppenséggel talán a Covid miatt megnövekedett közéleti érdeklődés az egy olyan jelentős hullámot indított el, amely hát több támogatót és több figyelmet hozott a független tájékoztatásra felesküdött szerkesztőségeknek. Nagyon sokan most kezdték el azt érzékelni, hogy a kormányzati adatközlés az valójában alkalmatlan arra, hogy eligazítsa őket teljesen hétköznapi ügyekben, és én azt hiszem, hogy sokan, akik elkezdtek odafigyelni független szerkesztőségekre, azok nem ilyen elszánt mozgalmi megközelítésből teszik ezt, hanem egyszerűen azt tapasztalták, hogy olyan elméleti dolgok, amelyek addig esetleg őket nem érdekelte, hogy alkotmányosság, meg jogállam, meg efféle, és most sem így rakják talán maguknak ezt össze, de azt észlelni kezdték, hogy ez nem igaz, amit a kormány mond például a járványügyel kapcsolatban, vagy nem úgy vannak a gazdasági intézkedések, ahogyan ahol a kormány minden nap beszél, és akkor elkezdtek keresni olyan forrásokat, amelyekből a valósághoz jóval közelebbi információkra tudtak szertenni, hogy értelmezni tudják azt, hogy mi van körülöttük. Igen, ez is régen történt meg, ugye egymás vetétársai vagyunk azért, bármilyen kicsik is lehetünk a piacon, úgy értem, hogy bocsánat, független médiumok, de ahogy én néztem, kevés kivétellel, mondjuk a kivételek között azért rakad döbbenetes, kevés kivétellel mindenki szolidáris volt a Klubrádióval, és azt éreztem, hogy úgy tették, hogy tudják, hogy önmagukkal szolidárisak, tehát hogy voltak éppen valamiképpen össze kell zárni, és én értem, hogy ez nem megy, mint Lengyelországban, ahol a médiaadó miatt az újságok fekete lappal, címlappal jelentek meg, vagy megszűnt a hírszolgáltatás, kiírták a egyes honlapokon, hogy ma nem beszélünk. Ez Magyarországon nyilván lehetetlen, de azért ez a szolidaritás megvalósult. 2010 végén, 2011 elején volt, amikor a médiatörvényt elfogadta az országgyűlés, a 2010-es médiatörvény. Tehát az is a baj tulajdonképpen, hogy ezen túl vagyunk bizonyos értelemben. Hát igen, szóval csak azt akartam megkérdezni, hogy ez a szolidaritás tudat, ez a nem szabad, hogy egyedül legyünk, mert úgyis ránk kerül a sor előbb-utóbb, ez talán már megjelent a független médiában. Én azt gondolom, hogy a független médiában ezt eléggé jól tudják, és hát én ma reggel kapcsolgattam a Klubrádió és a Gulyás Marci féle Klubrádió külön kiadás között, és éppen elcsíptem azt a beszélgetést a Partizánon, amikor Új Péterrel, Vejszer Alindával és Gergely Mártonnal beszélgetett Gulyás Marci, ami ugye egyébként azért érdekes, hogy három olyan újságíróról van szó, akik alatt már szűnt meg szerkesztőség, vagy legalábbis lehetetlenültek el az adott szerkesztőségben, és csináltak valami újat. Tehát ez nagyon jól mutatja, hogy azért a ma még pályán lévő és független médiában dolgozó újságírók számára ez egy eléggé alapélmény, hogy bizony ilyen megtörténhet. Tehát, hogy erről nem olvasnak, meg hallanak, hanem a legtöbben ezt már személyesen átélték. És azt gondolom, hogy ugye a magyar helyzet annyira extrém lett, hogy talán egy ilyen fekete címlapnak már nem is lenne igazán súlya, bármilyen furcsán hangzik ez. Ha belegondolunk, hogy hányszor kellett volna fekete címlappal megjelenni az elmúlt 10 évben, hát mondjuk úgy, hogy nem ütne olyan nagyot, mert egész egyszerűen túl sok ilyen eset volt. Szerintem a média, vagy az újságírók és a szakértők, és egyébként a ellenzéki politikusok feladata elsősorban az, hogy bemutassák, hogy itt nem ilyen egyedi tragédiák és egyedi különleges esetek történnek, hanem hogy ez bizony egy rendszer szintű történet, és a magyar kormány média politikájának az eredménye. Tehát azt kell elmagyarázni egyrészt a társadalomnak, és másrészt pedig nemzetközi szintéren is,
hogy itt nem valami fajta nagyon különleges dolognak vagyunk tanúi, hanem sajnos ez törvényszerű következménye annak, ami eddig történt. Köszönöm szépen, folytatjuk a hírek után Urbán Ágnessel és Lakner Zsoltánnal. Reggeli személy. Itt van velünk Urbán Ágnes, a Mérték Média Elemző Műhely közgazdása és Lakner Zoltán politológus, a Jelen című heti lap főszerkesztője. És itt van előttem kinyitva a BBC front oldala, itt van egy fotó, rajta egy tank, mellette két bicikliző ember, és az van mellé írva, hogy a myanmari csapatok ott vannak az utcákon, miközben az internetet levágták, tehát az internetet lekapcsolták, igen, ez a helyes kifejezés. Ez olyan nagy konsternációt ma már nem idéz a világban, mióta megtanultuk, hogy az internet nem az, aminek hittük, tehát a végtelen szabadság ne továbbja, amelyhez gonosz erők és kormányok és mindenféle szélsőségesek nem juthatnak hozzá. Éppen ellenkezőleg ez is egy eszköz, le lehet kapcsolni, meg lehet manipulálni, hazudni lehet vele, mindenféleket lehet csinálni. Persze igazat is lehet mondani, ha már minden kötél szakad. Szóval az internettel és főleg a közösségi médiával kapcsolatos illúzióknak vége. Ugyanakkor óriási viták közepette vagyunk, hogy hogyan kellene szabályozni, hogyan lehetne megszabadulni a gyűlöletbeszédtől, de hogyan ne cenzurázunk mégse, hogy hogyan lehet az algoritmusokat megváltoztatni, hogy nem mindig a legundorítóbb és legvonzóbb szövegeket dobja az élre, stb. Stb. Önök szerint hogy állunk most ebben a vitában? Hát talán a... Bocsánat, elmúlva, akkor én mindig mondok egy nevet, és akkor nem kell találgatni, jó? Köszönjük. De most már aki elkezdte, folytassa. Jó, bocsánat, nem akartam Ágnessel vágni. Szóval, hogy talán a tudatosság az növekedett az elmúlt években, mert hogy ugye szabályozni való azért tényleg van, itt fölmerült már a beszélgetés első felében az, hogy mondjuk a szolgáltatóknak legyen felelőssége azzal kapcsolatosan, hogy mi jelenik meg a közösségi oldalon. Tehát, hogy a tartalom iránti felelősségük az legyen erőteljesebb, de nyilván szóba jönnek a különböző trösztellenes szabályozásoknak a lehetőségei is, hiszen itt hatalmas, azt lehet olvasni elemzésekben, hogy a történelemben valószínűleg legnagyobb cégcsoportok működtetik a közösségi, a média hálózatokat. Nyilván rengeteg kérdés van azzal kapcsolatosan, hogy mennyire átláthatóak a moderálási elvek, óriási viták folynak évek óta azzal kapcsolatosan, hogy és ez a tartalommal kapcsolatos felelősséghez tartozik, hogy mennyire szabad utat nyitni a szólásszabadságra hivatkozva a gyűlöletbeszédnek és a konkrét politikai uszításnak, illetve hogy az álhíreknek mennyire lehet gátat vetni, és például mondjuk a koronavírus járvány, azt gondolom, hogy az álhíreknek az egészen konkrét életet veszélyeztető lehetőségére, szerepére fokozottan fölhívta a figyelmet. Ugye a január 6-i washingtoni események egy nagyon régi vitában lendítettek át álláspontokat azzal kapcsolatosan, hogy mit lehet megengedni a politikai véleménynyilvánításban, és mit nem. Én nem látom azt, hogy ebben lenne egy átfogó és főáramnak nevezhető vélemény, de hogy magukkal a problémákkal kapcsolatosan van egy tudatosulás, ez szerintem érzékelhető. Például egyébként a moderálást illetően ugye a Facebooknak egy ilyen választott bíróságszerű intézménye is kezd kialakulni. És hát az is nagyon érdekes ugyanakkor, hogy egyrészt a myanmari példa az azért érdekes, mert ha az ember utána olvas egy kicsit, akkor azt látja, hogy ez nem is olyan ritka dolog, hogy időlegesen egy-egy országban lekapcsolják az internetet, amikor a politikai szándékok ezt igénylik az éppen hatalmon lévők részéről, és ugye mindezek a problémák, amelyekről most beszéltem, úgy állnak fönn, hogy közben meg, például egy autoriter rendszerben valóban az a helyzet, hogy az internet az információknak, a véleményáramlásnak az a szabad tere, amit a leginkább tudnak használni azok, akiknek ellenvéleményük van. És innentől jön az, és akkor csak egyetlen mondat, innentől jön az képbe, amivel például a magyar kormány is próbálkozik, és most nem is a konkrét intézkedési tervekről beszélnék, hanem magáról az elvről, hogy érdekes azt megfigyelni, hogy miközben ez a Facebook szabályozási szándéka a magyar kormánynak, ez azt hiszem, hogy most már olyan két éve színen van,
lehet, hogy már 3 éve beszélnek erről, mióta Lázár János a bécsi rettegését videóba foglalta, és ezt egy időre levették a Facebookról. Szóval, hogy ezzel a gondolattal foglalkoznak egy ideje, és nagyon érdekes, ahogyan ez átcsúszott a szólásszabadság témakörébe, és ugye most a magyar kormány, és azt hiszem a lengyel is ezzel az érveléssel élt, szóval úgy állítják be magukat, hogy ők képviselik a szólásszabadságot, mert hogy a hozzájuk közel álló véleményeknek a kitörlésért, levételéért aggódnak, és szerintem ez olyasmi, amire nagyon oda kell figyelniük a demokrácia híveinek, hogy itt egy érvelési csavar van, amivel szemben felkészülten kell állni. Na de hát ugyanezt történik, amikor Orbán azt mondja, hogy Magyarország a jogállam mintaképe, és ő hát már... talán épp ezért kéne erre most ügyetesen felkészülni, mert elég sok szót alakítottak már át. És hogy az ő az utcán harcolt a szabadságért, tehát őt aztán tekintetben nem lehet meggyanúsítani. Igen, ez a fordított beszéd, ez egyébként már régóta zajlik. Talán még Eszterházi Péter hívta fel a figyelmet arra, hogy ellopják a szavainkat. Úgyhogy ez azóta így van. Ágnes, bocsánat, ugyanez lenne a kérdés. Tehát, hogy hol tartunk most? Én az előbb azért maradtam csöndben, mert annyira nehéz volt a kérdés, hogy abba bíztam, hogy Zoli majd mond valami okosat, és mond azt is, úgyhogy szerencsére én egyrészt mondhatom azt, hogy természetesen mindennel egyetértek, amit ő mondott. Másrészt pedig még annyival kiegészíteném, hogy azért tehát az internet, meg a digitális média azért az mégiscsak egy technológia, és nem kell mindent újra feltalálni. Tehát a gyűlöletbeszéd ellen megvannak az eszközök a büntetőjogba, és ezeket lehet alkalmazni. És ilyen szempontból egyébként mindegy, hogy nyomtatásban jelenik meg valami, vagy online tudjuk olvasni. Ugye ami a nehézség, hogy nagyon sok olyan forrás van, aminek az eredetét nem lehet feltárni, nem tudjuk, hogy hol készült az adat tartalom, ki a főszerkesztője, nincs impresszum, stb. Most az ilyen típusú hírforrások meg oldalak ellen tényleg nagyon komolyan fel kell lépni, akár jogi eszközökkel, akár ilyen tudatosítással, a média tudatosság növelésével. Az a baj, hogy nem igazán ezt látom a kormányzati médiapolitika fő céljai között, hanem letatlakozva arra, amiről az előbb szó volt, tehát hogy forgatnak ki mindent. Ezt a kétségkívül létező például álhír jelenséget elkezdte a magyar kormány arra használni, hogy a független hírforrásokat nevezik álhírgyártónak. Ugye talán ennek a leghíresebb és emblematikusabb megjelenése az volt, amikor Orbán Viktor egy rendezvényen belemondta az Index kamerájába, akkor még ugye független volt az Index, ez még a régi Index szerkesztőség volt, belemondta az Index kamerájába, hogy nem nyilatkozik, mert az Index egy gyárhírgyár. És azóta is ez rendszeresen folyik, tehát a független médiára próbálják ráfogni, hogy álhíreket gyártanak. De igazából nem megoldani akarják a problémákat, még egyébként elismerem, hogy a probléma megoldása egyáltalán nem egyszerű, de inkább csak használni akarják. Tehát kétségkívül létező problémákat és negatív jelenségeket kifejezetten a saját javukra akarják fordítani, és ezzel próbálnak legitimizálni mindenféle korlátozásokat és fellépéseket. De ezen túlmenően is ott van a régi vita mondjuk Trump esetében. Ugye Trump ügyében folyt az őrjöngés éveken keresztül, hogy miért mondhat bármit a Twitteren, a Twitter miért nem bukkan meg, miért nem jelző, hogy hazugságról van szó, akkor a Twitter ezt elkezdte. Akkor utána elmondta azokat a beszédeit, amikben kétségbe vonta a választások tisztaságát, hát azt mondta, hogy ellopták, illetve konkrétan uszított a Capitol Hill-en levő hívei körében. És akkor levették őt a Twitterről, a Facebookról, mit tudom én onnan. És itt megszólalt Angela Merkel, aki azt mondta, hogy hát azért ilyet ne csináljunk már, hogy embereket csak így betiltogatunk, mint a politikai osztály hirtelen összezárt volna, és azt mondta, hogy de hát azért bennünket ne vegyenek már le. És akkor a régi vita, hogy akkor most szabad mondani bármit, amit gondolunk, vagy mégse szabad.
igen, az a nehézség, ez egy emlékezetes mozzanat, bocsánat, hogyha közbevágtam. Persze. Jól tetted. Ne haragudj. Szóval, hogy én például nem tudnám azonosítani Angela Merkel álláspontját ebben az ügyben. Ez azért a merkeli politikának egy fontos jellegzetessége, hogy ő azért nem feltétlenül foglal, nem feltétlenül fogalmaz meg kontúros véleményt. Akár az is lehet emögött, mint amiről most Sándor beszélt, de őszintén szóval én nem tudom, hogy micsoda Angela Merkel álláspontja, miközben egyébként van olyan alkotmánybírósági ítélet Németországban, amiről a Facebook közölte, hogy ezt nem fogja végrehajtani, nem tekinti magára nézve kötelezőnek. Úgyhogy lehet, hogy ez csak annyit jelentett a német kancellártól, hogy itt egy sokkal körültekintőbb és hosszasabban hát életre masszírozott szabályozásra van szükség, amelyben ezek a hatalmas, még egyszer mondom, multinacionális cégek is megtalálják maguk számítását, illetve hát be lehet tartani az egyes országok, most ide a demokráciákat értve, alkotmányosságának az érvényesítési lehetőségét. Szerintem másfelől ugye azt is el lehet mondani, hogy nagyon érdekes volt egyébként, bocsánat, csak nem akarok csapongani, csak amikor mondta Ágnes, hogy Orbán Viktor belemondta a kamerába, hogy az Index az álhírgyár, mint az előző Indexre. Ugye ez persze egy koppintás a Trumptól, aki belemondja a kamerába a CNN-ről, hogy ez álhírgyár, tehát hogy van egy ilyen megtermékenyítő hatás kétségtelenül. Szóval a Trumpnak a megnyilvánulásai kapcsán évek óta azért ez téma volt, az ellentétes vélemény, hogy hát meddig lehet még azt mondani mondjuk Obamáról, hogy nem, az Egyesült Államokban született, és ezért nem is indulhatott volna választáson, és teljesen illegitim, hogy ez vajon vélemény szabadság körébe tartozna, hogy valaki hamis tényállításokat tesz, és erre politikai mozgalmat épít, mert Trump az egyik első olyan közéleti szereplő volt, akkor még nem elnök jelöltként, aki ezzel a hazugsággal nem csak élt, hanem ebből konkrétan politikai tőkét kovácsolt. Szóval nyilván van egy ilyen oda-vissza lengés, egy merkeli álláspontból én kinézem azt, hogy pont az ingának az ide-oda kilengését igyekezzen megakadályozni, de ettől még szerintem a korábbi gyakorlattal nagyon nagy probléma van, akkor is, ha valaki túlzásnak tartja, hogy mondjuk valakit élethosszig letiltsanak. Kicsi zárójel, és utolsó mondat ide, azt is érdekes megfigyelni, és ez nyilván nem a közösségi média szolgáltatóinak a feladata, hogy ilyen ügyeket elintézzen, csak a hatást mondom, hogy mióta Trumpnak nincsen Twitter fiókja, azóta sokkal kevésbé van jelen az ő véleménye a hírfolyamban, mert ugye eddig azt csinálta, hogy egy Twitter üzenettel kiváltott valamilyen éles reakciót, amit ő aztán a Twitteren véleményezett, és így pörgette a politikai tematikát, amelynek a középpontjában ő állt, és most, hogy nincsen Twitter fiókja, igazából arról szólnak a hírek Trumppal kapcsolatosan, hogy valaki hallott valamit, ami arról szól, hogy Trump most nagyon mérges az ügyvédeire, de ő maga nem tud megszólalni. Tehát ez mutatja, hogy milyen iszonyatos hatása van annak, hogyha ilyen szűretlenül, akár hazugságok is, és akár hazugság folyamok is, amilyen a választás elcsalásával kapcsolatos állítása volt, ezt hívta Timothy Snyder nagy hazugságnak egy eszéjében, tehát ami döntően befolyásolja azt, hogy egy politikai rendszert hogyan ítélünk meg, szóval hogyha ezt a csapot elzárjuk, akkor ez a nagy hazugság már is veszít a szerepéből, és például ezzel csökkenthető mindaz a kár, amit ez a nagy hazugság okozott mondjuk az amerikai demokráciának. Még egy gondolattal kiegészíteném ezt. Én azt sejtem, nyilván nem tudom pontosan, hogy Merkel fejében mi volt, amikor ezzel kapcsolatban megszólalt, de azért szerintem, hogy nagyon jól ismerte fel azt a problémát, hogy azért egy demokráciában ugye mégiscsak van a szólásszabadságnak és a véleményszabadságnak egy csomó intézményi garanciája, ugye alkotmány, médiatörvények, stb. Azzal, hogy a kommunikáció és a nyilvános diskurzus egy nagyon nagy szelete átkerül a közösségi médiába, azzal bizony az államok meggyengülnek abból a szempontból, hogy kevésbé tudják biztosítani már a diskurzus kereteit, és abban azért tényleg van egyfajta abszurditás, hogy
hogy befektetők és cégtulajdonosok dönthetnek arról, hogy, hogy mi legyen a diskurzus. És amellett, hogy, hogy természetesen én teljesen egyetértek azzal, hogy az álhírek ellen fel kell lépni, és egyébként azt gondolom, hogy akkor is fel kell lépni, hogyha történetesen az amerikai elnök terjeszti az álhíreket, vagy most már a volt amerikai elnök, de szerintem az egy nagyon-nagyon valós probléma, hogy jó dolog-e, hogyha Zuckerberg és más milliárdosok döntenek arról, hogy tulajdonképpen ki szólalhat meg, és ki nem. És éppen Trump esete mutatja azt, hogy teljesen egyetértek Zolival, egyik napról a másikra lehetett szorítani Trumpot a nyilvános térből, ami azért egy egészen elképesztő helyzet. És egyszerre tették, minden platform egyszerre tette. Hát gyakorlatilag itt ez meg volt beszélve, bocsánat, én sem akarok ilyen összeesküvés elméletekbe hinni, de hát ugye ezek ügykeresztbe tudnak. A platformok tulajdonosai azonosak, tehát vannak cégcsoportok, másrészt meg feltétlenül mindenki érzékelt ezt a problémát, és azt várták, hogy ki lesz az első, aki tesz valamit, és mintát nyújt a többieknek. Hát megint csak az a probléma, ezzel szeretném befejezni ezzel a kétséggel, hogy amit elmondtak, az mind igaz, és mind kiválóan felhasználható a maradt sajtószabadság felszámolására is. Mert ugye az Orbán-féle kommunikációnak az a jellegzetessége az egyik, hogy ahogy Zoltán említette, és mindig valóságos problémából indulnak ki, de a megoldás nem a probléma megoldására irányul, hanem a hatalmi érdekeknek a kiszolgálására. Tehát megint valóságos problémák, valóságos ügyek, valóságos botrányok lesznek, vagy lehetnek felhasználva arra, hogy a média szabadságot tovább szűkítsék, vagy a szólás szabadságot tovább szűkítsék. Ez a problémám. Hát így van, ezért fontos, hogy olyanok is megszólaljanak ebben az ügyben, akik komolyan gondolják, önmagáért való értéknek tartják a szólás szabadságot. Ez ügyben Magyarországon erők vannak, nem beszéltünk még, mert nem volt időnk rá a fogyasztóról. A fogyasztóról, akivel kapcsolatban az a eliteknek a meggyőződése, hogy rosszabb állapotban vannak, mint voltak valaha, mert egyrészt mindent elhisznek, újra ilyen mesehallgatók lettek, mint a Trump meséinek az elhívői. Másrészt teljesen zavarban vannak, képtelenek eligazodni, nincs saját véleményük, ide-oda dobálják őket a buborékok közötti térben, és el vannak veszve. És tulajdonképpen ezzel a gonosznak vagyunk kiszolgáltatva. Én a magam részéről azért nem vagyok ennyire rossz véleménnyel a fogyasztókról, meg általában véve azért én nem vagyok a paternalizmus nagy híve, tehát nem hiszem, hogy itt bárkinek meg kéne mondani azt, hogy a fogyasztó honnan tájékozódjon, és mit gondoljon a világ dolgairól. Én azt gondolom, hogy nagyon sokunknak van felelősségünk abban, ugye nektek újságíróként, civil szervezeteknek megvan a maga felelőssége, egyetemi oktatóknak. Lényegében nagyon-nagyon sokan tehetünk azért, hogy a fogyasztók minél szélesebb rétege legyen jól tájékozott, értse azokat a hát kicsit ilyen metaszintű problémákat, amiről most beszélünk, tehát hogy tényleg a szólásszabadság az nem csak arról szól, hogy ő hallgathatja-e a kedvenc rádióját, vagy éppen a hozzá közel álló véleményeket, hanem ennek van egy ilyen egészen metaszintje, hogy fontos, hogy elhangozzon minden olyan vélemény, ami egy adott vitában releváns lehet, és ez minden többekhez eljusson. És bizony elsősorban nem azoknak a szólásszabadságáról van szó, akik erről vitákat folytatnak, hanem azoknak a szólásszabadságáról, akiknek tényleg kell segítség abban, hogy jól értelmezni tudják a híreket, kell javítani a tudatosságukat, hogy meg tudják különböztetni a propagandát a minőségi tartalomtól. Tehát igazából azt gondolom, hogy mindnyájunknak egy ilyen edukációs, magyarázó, felvilágosító szerepünk van, de nem hiszek abban, hogy nagyon paternalista módon kell megmagyarázni a fogyasztóknak, hogy
hogy mit fogyasszanak és mit higgyenek el. Remélhetőleg egy idő után rájönnek. Egy percünk van még, Zoltán. Elfogadja? Természetesen. Hát én azt gondolom, hogy paternalizmussal elég jól el vagyunk látva, és az a példa, amit az elején említettünk, hogy mondjuk a koronavírus járvány az ki éleszte az igényt arra, hogy többen próbálják érteni azt, hogy mi történik körülöttük. Az ilyen spontán tájékozódási igénynek a felhajtó ereje az sokkal többet segíthet, akár a szabad médiának is, mint az, hogyha itt ilyen tanárbácsit meg tanárnénit kezdünk el játszani, és szerintem nem is ez a cél. Köszönöm szépen, hogy itt voltak velünk, további jó reggelt! Köszönjük szépen. Urbán Ágnest, a Budapesti Corvinus Egyetem docensét, a Mérték Média Elemző Műhely munkatársát hallották, illetve Lakner Zoltán politológust, a Jelen heti lap főszerkesztőjét.